Móricz Zsigmond, Kertem regénye. Rózsahegyi Kálmán hívott meg egy tavaszi napon, mikor a hajó megindult. A Sári bíró tavaszán. Zsigám, gyere ki, tiszta Svájc! Mikor a hajó Békás-megyer magasságában úszott, meglepetve és boldogan láttam, hogy a két part kopár alföldi legelő, tiszaháti módra füzesek és martok szakadnak, s Budapesttől 12 kilométerre az ázsiai sztyeppék hangulata volt. Akkor még egyetlen csónak sem volt a vizen, s kiránduló a hajón rajtunk kívül senki. Egyszer csak megszólal Kálmán nagy elragadtatással. Hát nem szép! Szép, szép, de hol van Svájc? A kedves öreg komédiás nagy gesztussal mutat körül. Hát nem! Kálmánkám, voltál te már Svájcban? Nem, mert én voltam. Rózsahegyiék pezsgős ebéd után körülvittek Leányfaluban, hogy válasszak egy házat nyaralónak. Aztán majd, ha egy nyarat kint töltök, választok valamit, s veszek. Hát nekem a meglevő villák nem tetszettek. Mind sötét volt, nedves, talajvizes, fákkal zsúfoltan körülültetve, hogy semmi levegő. Hegyoldal, kapaszkodni, az sem íz lett alföldi bakancsaimnak. Egyszer csak látok egy hegy alatti nagy kertben egy csodálatos diófát. A lombja körül földig ért, mint egy ősi sátor. A diófa nálunk a Tiszaháton szent állat, szinte vallásos tisztelet illeti. Diófák és szilvafák. Hát ez olyan diófa volt, hogy csécsére is beillett volna. Mondom, ezt a fát megvenném. 3 nap múlva ebédnél ülünk Pesten, s bejelentenek egy idegent. Nézem a névjegyet. Az osztrák-magyar bankigazgatója. Nagyon meg voltam illetődve. A bankigazgatónak arrafelé, ahol én nőttem, olyan formatisztelete van, mint az öreg diófáknak. Az öreg úr magas, sovány, galambősz, szepességi. Kijelentette, hogy ő azért jött, mert egy leányfalusi szenzált megbíztam, hogy az ő telkét közvetítse. Nem kell ehhez szenzál, mondta. Eljött ő maga, a tulajdonos. Kérem, itt valami tévedés lesz, mondom. Én semmiféle megbízást senkinek nem adtam, és egyetlen kertet sem választottam ki, hogy én azt megvegyem. Merre van a kert? Az öreg úr magyaráz. Nem bírom megtalálni az emléktérképen, míg végre véletlenül azt nem mondja, hogy 2773 négyszögöles. Van rajta 10 000 tőke szőlő. Abból magából meg lehet élni, és szép gyümölcsök, 5 nagy diófa. Diófa? Csak nem az a 100 éves nagy diófa, ahol a lomba földet éri. Dehogy nem, éppen arról van szó. Szóval a diófa. Akkor meg van véve.